Kövér Anna ezen a képen még mosolyog. 5 éve csontrákot diagnosztizáltak nála, tavaly évelején bélelzáródása lett. 2 hónappal később 18 évesen meghalt, itt a Bajcsy Zsilinszky kórházban. Családja szerint azért halt meg, mert a bélelzáródását nem műtötték meg. A kórház nem volt hajlandó az életmentő műtétet elvégezni, és emiatt 23 napi kórházi tartózkodás és 23 napi széklethiány után a kislányom a Bajcsy kórházban meghalt. A Bajcsy Zsilinszky kórház orvosigazgatója azt mondta, a lányt már nem lehetett megműteni. A daganat olyan nagy kiterjedésű volt, hogy mind a vékony beleket, mind a vastag belet már befogta. Semmilyen sebészeti beavatkozás a szakma szabályai szerint nem jöhetett szóba. A boncolás egyáltalán nem igazolta. A család szerint a daganat hasi áttétét a boncolás és a szövettani vizsgálat sem igazolta. A rendőrség ebben az ügyben még nyomoz. De van egy másik ügy is. Ezen a harmadika még fél nap. Kövér Anna anyukája a kórházi lázlapot és a zárójelentést mutatja. Szerinte mindkettőbe a kórház belehamisított. A család jogi képviselője azt mondta, hogy magánokirathamisítás miatt feljelentést tettek. A lázlapon tudja a betegkezelő orvos igazolni, hogy az adott vizsgálatokat elvégezte, valamint hogy az adott gyógyszereket a beteg megkapta. A kórház vezető jogtanácsosa azt mondta, már több hatóság vizsgálta őket, de hibát nem találtak. A kórházzal szemben semmiféle szakmai mulasztást vagy dokumentációs fegyelemsértést nem állapítottak meg. A kórház és a család szerint is a lázlap magánokirat, azonban a rendőrség és az ügyészség szerint nem, ezért ebben az ügyben megszüntették a nyomozást. A zárójelentésről pedig egy szót sem írnak a határozatban. Potenciálisan 10 millió ember kerül veszélybe. Kövér Anna családja nem érti, hogy a kórházi dokumentumok miért nem minősülnek okiratnak. Szerintük így minden ember veszélyben van, aki kórházba kerül.